Áronnak. E verssel fejezem ki a hódolatot, és még nem javítottam ki a dolgozatot. Tanítani téged, lovas Áron, megéri nekem minden áron. Elnézést a rímért, de hát ez egy olyan zicser, amit nem hagyhattam ki. Mr. Horsey, aki focizni is tud, gyors vagy, akár a folyón az árral úszó lúd. And your English is so good. Tudása valóban, mint a bölcs Archimédész. Ismer minden titkot, egy igazi történész. Gyönyörű hangod előzi a mél a bút, mikor lágyan azt kérded, Kahoot. Angol vagy történelem óra, csak veled az igazi, ez nem olyan óra, amit Bálint, Fanni, Nati, Julcsi, Eszter, mindenki úgy kezdi, hogy good morning, Mr. Kun. Érettségire mit adjak hát? Az 5-ös nem elég. Legyen a jegy 6-os, 7-es, 8-as? Megérdemled, kedves Mr. Lovas.